Torlódás. Lelassult a forgalom az osztrák határon, miután ideiglenesen visszaállt a határellenőrzés. Biztonságban. Rendőrök és polgárőrök segítik a balesetmentes közlekedést az iskolák környékén. Óriás festmény. Kikerült a Városháza homlokzatára az óvodások és iskolások közös alkotása. Jó estét kívánok! Ez a Szombathelyi Televízió híradója. Megváltoztak a határátlépés szabályai. Szeptember 1-től 30 napra visszaállt a határellenőrzés, és zárva vannak a kis határátkelők. Már az első napon kisebb-nagyobb torlódások alakultak ki Bucsúban, Kőszegen és Rábafüzesen is. Jelenleg Vas megyében csak ezen a három helyen lehet átlépni a magyar-osztrák határt. Ezt a képet egy ingázó töltötte fel közösségi oldalára, azt írta, Toronynál állt a sor vége szeptember 1-én. A kilépőket ugyanis az osztrákok ellenőrizték, ez okozta a reggeli torlódást Bucsúnál. Befelé pedig délután kellett várakozni, a magyar rendőrök mindenkitől elkérték az igazolványt. 4 óra körül volt a legnagyobb torlódás, annak ellenére, hogy mind a 4 sávban folyamatosan dolgoztak. Ez katasztrófa. Nevetséges. Mennyit kellett várakozni? Hát körülbelül 1/2 órát. Reggel meg a kis határokat az összeset lezárták, az meg én nem is értem. Tehát, botrányos. Oké, kontrolláljanak le. Ez azért az borzasztó állapot, nem? Dolgozni járnak? Igen, igen, minden nap ingázunk, úgyhogy. Honnan, hova? Hát Szombathelyről ide Óbervart mellé. Tehát még nem távolság, még járható, mint napi szinten, tehát ez azért nem normális dolog. A szabályok szerint a határ mindkét oldalán 30-30 kilométeres sávban mozoghatnak a magyarok. Aki megszegi a 30 kilométeres szabályt, vagy nem tér vissza 24 órán belül, az hatósági házi karanténba kerül. Az ingázók többsége önként megmutatta munkáltatói igazolását, pedig a rendőrök nem kérnek ilyen dokumentumot. Mi igazából, akik kijárunk, szerintem műfokozat folyamatosan mindig tájékozódunk, tehát igazából ez másképp nem megy. De egyébként márciusban ennél sokkal rosszabb volt, mert volt, amikor órákat, fél órát, órát vártunk. Ez most még szerintem tűrhető. Ha ez így marad, akkor talán nem lesz gond. Mert azért a napi ingázóknak nem mindegy, meg hát senkinek, aki úton van. A magyar határszigorítások érzékenyen érintették a sok osztrák pácienssel rendelkező fogorvosi magánpraxisokat. Itt volt az egyik betegünk, ma reggel 7:30-kor, 7:30-tól másoron keresztül itt a határon volt, nem engedték át, volt papírja, hogy kezelésre kell jönni, egy akut kezelésre kellett volna jönnie, nem engedték be a határon. Nagy Istvánt végül a rendőrök úgy tájékoztatták, hogy az ausztriai páciensek beléphetnek Magyarországra. A határzár bevezetése óta újabb kormányrendeletek születtek, amelyek a lengyel, szlovák, cseh és osztrák állampolgárok belépését már engedélyezik. Rendőrök, közterületfelügyelők és polgárőrök is segítik az iskolák környékén a közlekedést. Főleg a reggeli csúcsidőben találkozhatunk velük azokon a helyeken, ahol a legnagyobb a forgalom. Arra hívják fel a figyelmet, hogy az autósok fokozott óvatossággal közlekedjenek. A gyermekeiket iskolába kísérő szülők pedig a biztonság érdekében inkább korábban induljanak el otthonról. Megtöbbszöröződött a forgalom az iskolák környékén, nagyon sokan autóval viszik gyermekeiket az intézményekbe. Gond ilyenkor a parkolás és az úttesten való átkelés is. Horváth Lászlóné 6. osztályos unokáját kísérte el az iskoláig. Ilyenkor nagyon forgalom, aztán azért az ember jobban szerintem biztonságosabb, hogyha vele jövök. Rendőrök és polgárőrök is segítik szeptemberben a biztonságos közlekedést. Annak nagyon örülök, az kell. Mert tényleg sokszor az autósok is nem figyelnek oda eléggé. Hát gyorsan mennek sokszor, és sokszor még a piroson is átmennek. Én ugye egyedül jöttem, és felszálltam a Perint hídnál a buszra, és anyukám mondta, hogy akkor itt jönnek a barátom, és akkor ugye átjövünk ezen a forgalmas úttesten.
Azokon a helyeken teljesítenek szolgálatot az egyenruhások, főleg reggelente 7 és 8 óra között, ahol a legnagyobb a forgalom. Felhívnám a figyelmet, hogy az utakon egyre több a kerékpáros, valamint a gyalogos, a szülők mellett sétáló gyerek. Tehát felhívnám az autósok figyelmét, hogy odafigyelni a kerékpárosokra és a gyalogosokra, különösen a gyalogos átkelőhelyek környékén. Veszélyes az autók mögül kilépő gyalogos, illetőleg azon kerékpárosok, akik nem szállnak le kerékpáron, hanem a gyalogos átkelőjén át kerékpároznak. Szombathelyen a Váci, a Neumann, a Reguli és a Paragvári iskoláknál, valamint a Sörház utcában segítik a biztonságos közlekedést rendőrök. A balesetek megelőzésében a város mind a 4 polgárőrsége is részt vesz. Ilyenkor nagyon kell figyelni. Azt javasoljuk, hogy inkább előbb induljanak el az iskolába, a tumultust elkerülendő. Polgárőreink mindenben rendelkezésükre állnak. Nézz körül, vedd le a fejhallgatót, és ne nyomkodd a telefonod átkelés közben. A város több zebra elé ilyen figyelemfelhívó ábrákat festetett fel a balesetek elkerülése érdekében. Folyamatosan változik a járványhelyzet, és ezzel párhuzamosan az oktatási intézményekben érvényes előírások is. Az ELTE Szavária Egyetemi Központ azt tervezi, hogy hibrid oktatást vezet be. Ez azt jelenti, hogy az órák egy részét online, másik részét pedig hagyományos formában tartják meg. Az egyetemen orientációs napokat tartanak a gólyáknak, amint egy 700 elsős ezekben a napokban ismeri meg az épületet, a várost és a csoporttársakat. A tanévkezdéssel kapcsolatosan nagyon nehéz bármit is, akár még hetekre előre biztosan kijelenteni. Ennek a hétnek a programjai jelenleg zajlanak, az pedig, hogy szeptember 7-től a tanítás hogyan indul el, arról még egyetemvezetői értekezletet fogunk tartani. A tanulók abban bíznak, hogy a jelenleg tervezett hibrid oktatás indul el, így legalább néha találkozhatnának egymással. A jelenlegi tervek szerint személyes jelenléttel csak a labor és terep gyakorlatokat tartják meg, a többi óra online zajlik. A higiéniai szabályokhoz már mindenki alkalmazkodott. Készfertőtlenítő az egyetem több pontján is van kihelyezve, azt úgy látom, hogy a hallgatók használják, illetve a maszkot is felveszik. Az oktatáson a termekbe fele annyian lehetünk bent, ahány férőhelyes egy terem, tartani kell egymástól a távolságot, ami nyilván azután, hogy nem láttuk egymást fél éve, nehéz, hiszen barátok vagyunk, szeretjük egymást, de azért próbáljuk betartani az intézkedéseket. Az egyetem dolgozóit plexifal választja el a tanulóktól. A kollégiumokban is szigorú biztonsági intézkedéseket kell betartaniuk a hallgatóknak, maszk, fertőtlenítés, testhőmérsékletmérés az első lépés beköltözéskor. A szobákban most csak 2-2 főt helyeznek el. A tanévnyitó a tervek szerint pénteken lesz, idén online formában. Adótartozásról vagy túlfizetésről küld levelet a NAV. Próbanépszámlálást tartanak a jövő évi adatgyűjtés előtt. Több vasúti átjárót is lezárnak a következő napokban. Rövid hírekkel folytatjuk. A Nemzeti Adó- és Vámhivatal mintegy 500 000 ügyfélkapuval nem rendelkező ügyfélnek küld postán adószámla kivonatot. A tájékoztatásból kiderül, mennyit kell fizetni, illetve mennyit igényelhet vissza. Ilyen értesítést csak az kap, akinek legalább egy adónemen 5000 forintnál több tartozása, vagy 1000 forintnál több túlfizetése van a tavaly december végi adatok szerint. A kivonat mellett késedelmi pótlék értesítőt is találhat postaládájában, aki fizetési kötelezettségét tavaly nem, vagy csak késedelmesen teljesítette. A késedelmi pótlék többféleképpen is rendezhető: csekken, átutalással, bankkártyával, vagy az esetleges többlet átvezetésével. Túlfizetés esetén a 2017-es nyomtatványt kell benyújtani a visszaigényléshez. Szombathelyen is gyűjt adatokat a Központi Statisztikai Hivatal a jövő évi népszámlálás előkészítése érdekében. A próbafelvételben országosan összesen 14 000 vesznek részt. A válaszadásra felkért címzettek szeptember 3-áig kapnak levelet a hivataltól. A 10-15 perc alatt kitölthető kérdőíven elsősorban a lakóhellyel, az internetezési szokásokkal és az adatvédelmi ismeretekkel kapcsolatos kérdésekre kell válaszolni. Szeptember 6-áig interneten, a maja.ksh.hu oldalon, vagy október 7-éig személyes interjú keretében.
A KSH 10 évente végez a teljes lakosság körében kötelező adatfelvételt. A népszámlálás egyebek mellett a népesedés, az iskolázottság és a foglalkoztatottság terén tükrözi hazánk aktuális társadalmi helyzetét. Vágány szabályozási munkák miatt több vasúti átjárót is lezár a Gyesev a következő napokban. Szeptember 3-án, csütörtökön kora reggeltől délig nem lehet használni a Rába hídvég Sárvár összekötő útnál, este 10 órától vasárnap hajnalig pedig Szombathelyen, a Szent István Király úton és a külső Romi úton lévő átjárót. 5-én, szombaton este 9 órától, másnap hajnalig a Sárdi Ér utcában nem lehet áthajtani a síneken, áll a Vasút Társaság közleményében. Kifüggesztették a Városháza homlokzatára azt az óriási festményt, amelyen csaknem 40-en dolgoztak az utóbbi hetekben. A szombathelyi motívumokkal díszített molinóvásznat szeptember végéig lehet majd látni az épületen. Az augusztus 15-i utcaművészeti napon kezdték el festeni a 6x12-es vásznat. A díszítésben Róna Széki Linda rajztanár és Kamper Lajos grafikus művész vezetésével a járókelők is közreműködhettek, sokan éltek a lehetőséggel. Az eső miatt azonban félbeszakadt a munka, a képnek csak nagyjából a negyede készült el. Egy héttel később a Szavária mozi aulájába várták mindazokat, akik a festmény befejezésében segíteni szerettek volna. A viaszos felületre előre elkészített sablonok alapján vízbázisú kültéri festékkel vitték fel a mintákat. A kék és az okessárga és a kicsit ilyen vöröses-barna dominál. Az épületek, épületrészletek azok szombathelyi épületek egyébként, illetve szimbólumok. Azoknak az aláfestése egy ilyen nagyon szép vöröses-barna, aminek a színe egyébként a karneválon a zászlókon is megfigyelődött. Egy picit próbáltunk valami rusztikus régi színt használni. A vászon 8 részletben készült el, a darabokat összevarták, és ma délelőtt ipari alpinisták helyezték el a Városháza homlokzatán. Pavelkovics Petra elmondta, óvodások, diákok, szombathelyi polgárok dolgoztak együtt a díszítésen. A víztorony, a szalézi templom, az egykori várostorony és római pénzérmék is láthatók a vásznon. A bemutató helyszínét úgy választották ki, hogy minél többen láthassák az elkészült művet. Körülbelül 3 hétig lesz kint. A pontos időpont még nincs meg, amikor levesszük, de körülbelül 3 hétig, és utána télire, hogy ne sérüljön az időjárás miatt, elrakjuk, és a következő hasonló eseményen, utcaművészeti napon szeretnénk kifüggeszteni újra. A festmény az épület Rákóczi utca felőli oldalára került ki. A tervek szerint ez lesz az utcaművészeti napok hagyományos dísze, emblémája. Több mint 2 tonna hal került szágba a nyár utolsó horgászviadalán, a zsenyei versenytavon. A Balatoni Horgász Egyesületek Szövetsége hagyományosan így szervezi kétfordulós feeder versenyét. Idén 25 egyesület képviseltette magát. Az aranyérem a széki taviak nyakába került. 5. éve gyűlnek össze a Balatoni Horgász Egyesületek jó hangulatú baráti pecára Zsennyén. A 3 fős csapatok ezúttal is feeder módszerrel igyekeztek minél több halat horogra csalni. Alapvetően pontyokra horgászunk, ebből is több méret van a tóba, az egész óriás pontyoktól, 10 pluszosoktól kezdve másfél kilóig. Nagyon sok méret megtalálható. Igazából én megpróbálok ebből a másfél kilósból, az apróból minél többet fogni. A Balatoni Szövetség 38 tag egyesületet és 17 ezer felnőtt horgászt tömörít, köztük a zsenyei Fish Farm Sporthorgász Egyesületet, amelynek számos szombathelyi tagja is van. Ez a verseny segít összekovácsolni az egyesületeket. Zsenye, mondhatom úgy, hogy a második hazánk. Nem azért, mert a Balatonban nincsen hal, vagy nem szeretünk a Balatonba horgászni, de azért gondolom, hogy egy kis időjárás, vagy egy kis levegőváltozás mindenféleképpen jót tesz nekünk egy idegen vízbe belekóstolni. Ez egy 30 hektáros tó, nagyon szép halállománnyal. Mindahogy láttátok is az előbbi samurokat, pontyokat, dévéreket, ilyen szép nagy dévéreket fognak. Ha pergető versenyen, akkor jönnek elő nagy harcsák is, süllők is, persze nem egyszerű őket megfogni. A fogásra nem lehetett panasz. A jó kondíciójú halak alaposan megdolgoztatták a horgászokat. Több 10 pluszos pont is bejelentkezett. A legnagyobbat Ince Tamás fogta, akinek 30. születésnapi ajándéka volt a közel 16 kilós uszonyos. Be jól megküzdöttem, mert ugyanazzal a relatív finom szerelékkel fogtam mind a kis másfél-két kilós pontyokat. Nagyon nagy élmény volt. A két fordulóban összesen 7 órát pecáztak.
A végső siker a Székitó 2-es csapatáé lett. Másodiként végzett a tavalyi győztes Fish Farm SHE 1-es csapata, a bronzérem a balatoni horgászfórumosok nyakába került. A Szombathelyi Televízió híradóját látták. Műsorainkat az interneten a www.stv.hu címen nézhetik meg. Híradónkat óránként sugározzuk. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra!